Babics, ádás kutyám! ádás kutyám, itt heversz mellettem. Amióta a gazdád én lettem, ez a hely a legjobb helytenéked, nem érhet itt semmi baj se téged. Rajtam csügg a szemed, hív imádás együgyű szálán csügg, boldog ádász. Mert boldog, jámborul heverhet valami nagy, jó hatalom mellett. S te jámbor vagy, bár olykor asszonykád bosszújára megrablod a konyhát, s csirkét hajszolsz, vadul a salátás ágyakon át. Jámbor, noha ádálsz, elcsavaroksz néha messze innen. El is tévedsz kóbor hegyeinkben, avagy titkos kalandjaid vannak. Ágtép, Gonosz ebek rád rohannak. Zápor is lep, szőröd, bőröd átáz, áz, ázva tépve jössz vissza, kis ádáz. Vissza jössz, mert ugyan hova mennél. Hol lehetne egyéb helyed ennél? Szimatokból ezer láthatatlan ösvény vezett téged, mindenhonnan hívebben, mint bennünket a látás. Minden ösvény ide vezet Ádáz. Tudod, hogy itt valaki hatalmas gondol veled, büntet és irgalmaz, gyötör olykor, símogat vagy játszik, hol apádnak, hol kínzódnak látszik, de te bízol benne. Bölcs belátás, bízni abban, kit nem értünk, ádász. Ó, oh, bár hogy te pihensz lábamnál, bizalommal tudnék én is annál megpihenni, aki velem játszik. Hol apámnak, hol kínzómnak látszik, égi gazda, bosszú, megbocsátás, és úgy nem értem, mint te engem, Ádár.